A józan ész hiánya, meg az arra tett reakciók, ugye. Hát körülbelül 17 éve volt, mikor írtam még annak idején Gyurcsány kormánynak egy levelet, hogy lassan ideje lenne Magyarországot függetleníteni, energia terén, mert ugye hát mindenki szuverén országot szeretne, mint legfőképpen Orbán Viktor, és mindent megtesz azért, hogy függőségi viszonyba kerüljön az összes többi országtól. Na, a lényeg az, hogy ezzel lehetett volna függetleníteni egyébként. Gyurcsány Ferenc, ő nem hogy mondjam, nem mérnök, meg nem technikai szakember. Ő megkérdezte a szakembereit, akik érveltek, hogy a szénbányák újranyitása inkább, vagy egészen más energiaforrások irányába kéne nyitni, szóval gyakorlatilag elvetették. Na. Most nézzük, hogyha akkor nem vetik el, vagy később Orbánék is. Ugye, hát akkor most az lenne, hogy mert most szidják Ukrajnát érte, vagy az oroszt is szidják, mert drága. Na mindegy. A lényeg az, hogy akkor nem áll az a helyzet elő, mert nem hiszem, hogy az ukránok telepítenének a határa mondjuk a szélenergiával szembefújó ventilátorokat, hogy azt közömbösítsék, és akkor megállna a Magyarország energiaellátása, vagy esetleg eltakarnák a napot. Nem nagyon hiszem. Szóval az, hogy ez a helyzet kialakult, ezért tesz mindegyik kormány, legfőképpen magyar. De az emberek reakció is nem kormányválság alakult ki. Nem. Nem az, hogy a kormány elzavarja az összes energetikai szakembert. Nem. Meg a gazdasági szakembert. Nem. Mert tulajdonképpen hülye mindenki. Hanem keresnek egy kerülő útvonalat, hogy az olajat most még drágában kapják így, mert ugye hát a szállítási ára az több lesz, meg mit tudom én. Tulajdonképpen én egy olyan rendszert terveztem, ami 17 évvel ezelőtt, ami teljesen elektromos lett volna. Át kellett volna állni elektromos autókra, minden elektromos árammal működött volna, és akkor még csak a szélerőmű, illetve a napelemekre álltunk volna rá. Most már tudok még ezen kívül egy nagyon jó hatásfokú ingyenenergiát, amivel teljes országot el lehetne látni, de úgy, hogy rengeteg energia maradna, azt esetleg külföldnek is el lehetne adni. Nem. Mert ezzel a lakosságnak a pénzének a 70%-a zsebük maradna. Nem. Fejleszteni ilyen terven nem akarnak a szuverenitás irányába, helyette hangoztatni a szuverenitási szándékot, azt igen. Na most ez olyan, mintha egy 6 éves kisfiú azt mondja az apjának, na elmész te most már a piros picsába, én egy szuverén gyerek vagyok. Jó, azt mondja az apuka, semmi baj, keres magadnak egy albérletet, finanszírozást, meg mitől, azt mondja a gyerek. A szuverenitás nem ezt jelenti, nem a paszt. A másik nem akarok én senkinek most itt cégelméletet, vagy vállalatvezetést, vagy vállalkozásvezetést oktatni. Mindenki úgy vezeti, ahogy akarja, csak egy dolgot nem értek, a piacgazdasági elveket, azt tökéletesen értem, a versenygazdasági elveket is. Na. Van egy magyar cég, tegyük fel, aki pulóvert gyárt. Körülbelül azonos minőségűt, mint mondjuk egy spanyol. És spanyol se rossz példa, de mondjuk inkább egy német. Ugyanolyan minőségű pulóver gyárt, ugyanarra az európai piacra. Körülbelül 2 termék ára, hát itt lobby, sok minden még azért beleszól, de körülbelül 2 termék ára megegyezik. A német ad a dolgozóinak 2500 eurós fizetést. A magyar ad 900-950 eurós fizetést, de már akkor az egész jó. És az év végén megnézzük a könyvelést, a német cég 20%-os nyereséget könyvel el, a magyar 30%-os veszteséget. Na most azt tudni kell, hogy a bevételek, a könyvelésnek van 2 oldala, nem annyira bonyolult elvekbe. A bevétel és a kiadási oldal. Annál nagyobb lesz a profit, minél nagyobb a bevétel aránya a kiadáshoz képest. Minél több pénzt szerzünk, minél kevesebb kiadással. Ez lenne a cél. Na. Akkor nézzük a kiadási oldalt. A bevétel az körülbelül azonosnak kéne lenni a 2 cégnek. A kiadás. Magyarországon olcsóbb jó volt bérelni egy gyárhelyiséget. Tehát ez 1-0. 2-0. Nem valamennyivel, nagyon sokkal olcsóbb a munkaerő. Harmadik óriási gól lenne az energia, de az energia már nem olcsóbb. Szóval 3-1-re a cég nyert, és ennek ellenére mégis veszteséges. Szóval itt 2 dolog van. Vagy az összes cégvezető iszonyatos pénzeket lenyúl,
vagy az, hogy az összes cégvezető, hogy egyáltalán működni tudjon, horribilis, rejtett adókat fizet az államnak. Szóval a te béred, ami 900 euró, ugyanaz a bér, 3x9, 27, majdnem annyit kap a német 2700 eurót, szóval a te béred 300%-os reáladót tartalmaz a némethez képest.